és akaratnyilvánító székelyek magyarok. Hadd mondjam el a beszéd elején, hogy mindvégig, amíg készültünk, óvatos becsléssel mondtam azt, hogy 10 000-en leszünk, hogy ne essek a szervezők azon hibájába, hogy túlértékelem önnön erőnket. Örömmel vettem tudomásul, hogy tárgyilagos becslések szerint is közel 30 000-en vagyunk. Szabadság napja legyen a jövőben is az a nap, amikor Székelyföld lakói kinyilvánítják a szabadság iránti igényüket és elszántságukat, hogy amit ésszel, erővel és szent akarattal önmaguk vagy elejük kivívtak, feladni nem fogják soha. A mai napon a szabadság iránti igény kinyilvánítása Székelyföld területi autonómiájának követelését jelenti. A Székely Nemzeti Tanács közel 10 éve küzd a jogi és demokrácia eszközével ennek törvény általi szavatolásáért. Nem fogunk sem lemondani a célról, sem letérni az útról, amelyen elindultunk. Tanulja meg! Ország és világ! Tanulja meg, ország és világ, hogy a székelyek ereje a törhetetlen ragaszkodásban rejlik a szabadsághoz, a hűségben az elődök hagyományaihoz, az egymás iránti szolidaritásban és a szívóságban. Olyan közösségi erő ez, amely világi hatalom számára elérhetetlen erkölcsi magasságban. Csaba királyfi hadiösvényének legendát teremtő csillag magasában van. A Székely Szabadság napja legyen a jövőben is az a nap, amikor felidézik kései utódaink is Jókai Morna erre a marosvásárhelyi emlékműre vésett sorai. Törvényes, szabad és független nemzeti állás intő szobra legyen honfi, e drága jel itt. A törvényes, szabad és független nemzeti állás itt és most ugyancsak Székelyföld területi autonómiáját jelenti. Ezért a célért békességgel tüntetni elemi jogunk. Békességgel és félelem nélkül itt Marosvásárhelyen, a székelyek örök fővárosában. Sepsiszentgyörgy polgármesterének a szavai. Félelemre nem lehet jövőt építeni. Az üzenet nem csak azoknak szól, akik Marosvásárhely fekete márciusának majd negyedszázadnyi árnyaiban riogatnak, de szól többségi honfitársainknak is szerte az országban. Nem lehet Románia közigazgatási reformját úgy végrehajtani, hogy közben a magyaroktól, a székelyektől való félelem gátolja meg a tartós társadalmi békét megalapozó, észszerű, az egész ország érdekét is szolgáló közjogi megoldást, ennek a régiónak az elismerését és államon belüli önkormányzását. Mert félelemre nem lehet jövőt építeni.
világnak egyedül a Teremtő Istent féljük, de másnak sincs oka félni tőlünk. A jog népeként, a törvény rendjével akarjuk, igényeljük a szabadságot, mert Székelyföld autonómiája nem más, mint a szabadság törvényi és intézményi garanciája. Ki kell fejeznünk a tiltakozásunkat is Románia kormányának tervezett közigazgatási átalakítása ellen. Erkölcsi kötelességünk azt kimondani, ami a népünk javát, megmaradásának garanciáját jelenti, és nem azt kell keresnünk, mi a legtöbb, amit megengednek nekünk. Székelyföld ideiglenes határait a Gyergyódi-trói Székely Nemzetgyűlés jelölte ki, végleges határairól pedig csak az érintett helyi közösségek dönthetnek helyi népszavazáson. Románia kormánya kétharmados többség birtokában vezeti az országot. Ezzel nincs is baj. Ám sokan arra a téves következtetésre jutnak, hogy bármit megtehet a közigazgatási átalakítás során. Ez nem így van. Kötik a nemzetközi kötelezettségvállalások, köti az Európai Unió tagállamainak közös alkotmányos öröksége. Ám sem a nemzetközi jog, sem a közösségi jog nem védi meg azt, aki önszántából lemond azokról a jogokról, amelyek megilletik. Mi azt akarjuk, hogy a 8 székely székből álló Székelyföld önálló közigazgatási egység legyen. Ha mi magunk állunk elő ettől eltérő elképzeléssel, akkor az önfeladást választottuk. Ma szerte a nagyvilágban szolidaritási tüntetések zajlanak Románia külképviseletei előtt. Üzenetként Románia kormányának, hogy Székelyföldért meg tudjuk mozgatni az egész világot. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Kedves emlékező magyarok, székelyek! A tüntetés előkészítése során Marosvásárhelyi köztisztviselőkkel tárgyalva rájöttem arra, hogy 1990 óta történt egy lényeges változás. Ma már egy nyitott szellemű, őszinte párbeszéd román nemzetiségű, felelős beosztású emberekkel lehetséges, a szabad akaratnyilvánításra pedig Marosvásárhelyen éppen úgy adottak a feltételek, mint Európa bármely városában. Ennek ellenére voltak és vannak olyanok, akik azt mondják nekünk, hallgassunk el. Megtehetjük. Ám ha valamilyen okból, félelemből, érdekből, okból, mégis, félelemből, engedelmességből, vagy érdekből elhallgatnánk, akkor Jézus szavait idézve Lukács evangéliumából a kövek fognak helyettünk kiáltani. Mert az igazságot elhallgatni, a jogos követelést elhallgattatni sem most, sem a jövőben nem lehet. Úgy legyen. Esik eső, szakad, ide rózsám, hogy itt hagylak. Látod rózsám, hogy nyergelek, mégse hiszed, hogy elmenyek. Lovam lába indulóba, magam pedig búcsúzó.
és utána egy pillantás, többet úgysem látjuk egymást. Keseredik az az anya, kinek két fia katona, egyik tüzér, másik huszár, Bécsik a szárnyába szolgál. Bécsik a szárnya, repedj meg, édes fiam, szabadulj meg. Szabadulnék, de nem lehet, szabadulnék, de nem lehet. Szabadságom be van zárva, német császár ládájába. Elveszett a ládakócsa, meg se szabadulok soha. Katonaja az én életem, sírat engem a kedvesem, sírat engem a madár is, földre lehajlik az ág is. Tőkés László, az Erdélyi Magyar Nemzeti Tanács elnöke, Európa Parlamenti képviselő beszéde következik. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő szent fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Kedves testvéreim, hölgyeim és uraim! Épp most érkezett telefonon a friss hír, hogy Brüsszelben a magyar tüntetőkhöz csatlakoztak a flamandok, és együtt vonultak ki a román nagykövetséggel. Igen, és átnyújtották a román nagykövetnek a Barroso elnökhöz intézett megkeresésüket, levelüket. A nagykövet úr átvette a levelet. Hát ennyi a rövid hír, részletekről majd később. Szeretettel köszöntöm Katalóniából Márkot. Köszönjük, hogy eljöttél. Szeretettel külön is köszöntöm a komáromi vendégeinket, akik Berényi József szavait alátámasztva